Bayek és a nyílvesszők dimenziója, ezt így hívom. Csak szimplán. Közöm nem volt hozzá. Az nem én voltam. Azt én nem tudok semmit. Én abban az időpontban, amikor ő ott volt és elütötték, akkor én éppen étteremben voltam, ebédeltem. Közöm nincs hozzá. Flashback. Na, hát ez kis bemelegítés, kicsit szélesebben vette a kanyart, mint az kéne. Srác, megint nem megy el szupoz. Most annyi embert elütöttünk. Ez komoly. Jó. Hoppá. Bocs. Persze, hogy a legnépesebb utcára kell kivezetnem egy ilyen Cordates. Oké. Én egy ilyen hidden van vagyok. Jó, már megint a széken bolondozik velem. Most én itt ilyen assassino módba megyek. Át. Intézem a kicsit, vagy bocsát, nagyot. Így bizony. És így bizony. És akkor jövünk a cuccel. Ebben a városban mindenki filozófus akar lenni? Bayek, it is rare that priests are called upon to serve the people. And now I suffer. Hopp, lelőtték a fickót. Na, bazd meg. But is that enough? Jó. The gods have wants, needs, but so too do the people who walk the land. Jó, megvan egy. Jó, 2 megvan. De sokan lettetek egyszerre, srácok. Jó, meg lesz. Szerencsére nem a csuhással foglalkoznak. Micsoda? Dodge. Hát ezt is a Dark Souls-ból tanultam. Hopp. Na gyere. Nem a bokorba kell most elbújni, hanem gyere, mászol a lóra, és akkor menjünk tovább. Speak. Tesóm, az felugrott, leugrott. Itt vagyok, igen, itt, igen. Csendesbe akarsz beszélgetni? Nyúlok és... Ó, rossz hajót néztem. Rossz hajót töltöttem le. Na jó. Ho! Figyeljet! Ó, azt hittem, hogy megúszom izé nélkül. Hopp. Ó, tesó, az komolyan gondolta. Komolyan gondolta a perit. Kicsit korán indítottam. Istenem! Miért van pajzsod? Jó. Te is kopaszodással küzdesz, látom. Csatlakozhatsz a haverodhoz az előző streamből. Vagy a 2 előző streamből. Így. 15-ös szintűek. Mi a fasz? Meg. Várjál már, ezek... Egy pillanat, itt most egyszerre több arcot is látok. Ugyanis ezek a kis cserkészfiúk támadják a lovon ülő nagyobb cserkészfiút. Az fura. Ja, mert ez egyik bandita, a másik meg... Az meg ilyen katona. Itt az Ókor-Egyiptomban nem drónok mennek be a kertedbe. Nem drón probléma van, hanem Magi és azon belül Bayek probléma.
engedély nélkül rohannak át random gyümölcsös kerteken. Ők egy ilyen standoffot csinálnak most, ilyen hogy hívják ezt, ilyen western style standoffot? Pisztolypárbaj van? Nem, nincs jó. Hát akkor te most itt diszkonektálsz. Szuper. Te most itt meghalsz, köszi. Nagyon jó. B. Itt egy Y. Assassinate, yes. És akkor már csak a főni van hátra. Nem baj, érted is eljövök. Hát ez mestermunka volt. Éppen arról nyavajogtak, hogy mennyire eseménytelen az életük, aztán hirtelen mennyire nem lett életük se, nemhogy esemény. Hiányozni fog Alexandria. Szívemhez nőtt már ez a poros kisváros, a büdös utcák és a rothadó tavak a út közepén, a értelmetlenül gyorsan vágtázó görög katonák, az az 5 dialógus, amit meghallgatok minden egyes free roaming során, nagyon fog hiányozni. Mi történt? Ja, hogy már ez a... Oké. Nem gondoltam volna bele, hogy ez már a része ennek a... Ja, de ők külön vannak, amúgy, by the way. Oké, mert itt küzdelem lesz, oké. Gyorsan, loot, igen, loot. Megvan. Várj, de ő egy bandita volt, akkor... Micsoda, ide figyeljed. Úgy megkerültem. Valaki még szeretne? Küzdjünk meg, gyere! Hopp, pont még időben periztem, vagy védtem. Oké. Nem rossz. Hé! Te! Koncentrálok. Ezt nem értem. Azt hittem, hogy fejbe találom a fickót, de akkor ezek szerint nem sikerült fejbe találnom a fickót. Semmi baj. Valaki még szeretne akadékoskodni? Szerintem se. Hopp. De ez nem... It is not your lucky day, man. Sorry. Na szóval valaki még szeretné nem tetszését, szerelmét kifejezni? Nem? Köszönöm, akkor folytatnám a szágámat. Megmutatom a nagyon menő partaszállási technikámat. Az a lényege, hogy full gőzzel megyünk előre. Így van. Egy baj van ezzel, hogy mire megérkezem, ezt a hajót már nem lehet többet használni.